jönnek is. Te tündériek, te! Még a legkisebb is, hogy fut oda mész. Igen. Te nem jöhetsz. Igen, oda nézza. Figyelj, verekszik ám. De jó. Gyere, nem vagy hallgató. Egyesek azt mondják, hogy ezek a legintelligensebb állatok. Ezek a... A lovak, igen. Jaj, de drágák vagyok. Nézd, hogy nejmolnak. Te nem villanypásztor? Nem tudom. Hát nem hiszem, mert akkor nem tennél rá a nyakát. Vagy nincs bekapcsolva. Gyere. Jó kis gyenge fű van itt. Na, hol vagy, Picike, gyere